egyfolytában májvavirágokat horgolok. Ez azért van, mert a Májvavirág Alapítványnak ezeket a kitűzőket adom, amiket ők adományért adnak cserébe, és egész jól muzsikálnak. Szóval havonta azért egész jó kis jövedelmet hoznak a Májvavirág Alapítványnak. És nekem is ez egy nagy szórakozás és egy nagy öröm, és minden egyes alkalommal egy másik szép kis gyapjúfonalat vásárolok ebből a célból. Ez most friss tegnapi, és Dustynak hívják. És többen kérdezték, hogy készül a májvavirág kitűző. Elég sokáig kerestem a mintát, hogy melyik lesz a legmájvavirágosabb. És végül is ez lett, erre esett a választásom. 5 darab láncszemmel indul, ez eddig 3, 4, 5. Kört készítek belőle. Egy picike kör. Egy láncszem magasítás, beleszúrok a közepébe, és most 10 darab rövid pálcát fogok ráhorgolni körbe. Ugye 5 láncszemmel indultam, akkor 10 darab rövid pálca fog ráférni. Ez 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Azt lehet látni, hogy közben a munkaszálat hozzáfogom, hogy ne bomoljon le később. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Még 2, 9, 10. És utána összehorgolom az első szemet az utolsóval, tehát most elkészült ez a sorom, rövid pálca sorom, 10 darab rövid pálcával, és jön az első szirom. 4 darab láncszem magasítással kezdek. Ez 4 darab láncszem magasítás. Tehát 4 darab láncszemmel kezdtük, és most mellé egy 2 ráhajtásos pálcát teszek. És ebből 3-at. Ez volt az első. Második. Beleöltitek a következő láncszembe, és általában egy szirom az 2 láncszemen csúcsul. Tehát itt van a láncszem magasítás, és 3 2 ráhajtásos pálca mellette. Lezárom egy láncszemmel, és akkor most érdemes figyelni. Egyszer ráhajtom a fonalat a tűmre, és beleszúrok a 3 darab pálcám és a láncszem sor közé. Tehát ide megint egyszer ráhajtom, és beszúrok közé, és én lazán felhúzom a fonalat. Ebből 4-et. Most jön a harmadik. És ezt ilyen szép lazán érdemes tartani, és utána 3 hurkon keresztül húzom. Megint befogom a fonalat, 3 hurkon keresztül húzom, megint befogom, 3 hurkon keresztül húzom, befogom, és ismét. És így készül ez a jó kis vastag, 3-dimenziós szirom. Itt még nincs vége ennek a dolognak, mert vissza kell jussak valahogy a körömhöz. Lezárom ezt a sort, és utána visszahaladok, úgyhogy beszúrok minden egyes ilyen öltés közé, kúszószemmel. Tehát ide beszúrok, és kúszószemet készítek rá. És kúszószem. És utána beleöltök a tövébe. Megint csak egy kúszószemmel. Tehát így szépen kúszószemekkel visszahaladtam a körömhöz. Ne nézzünk még egyet. Tovább megyek a következő láncszemre, megint csak egy kúszószemmel, de nem kell magasítás. 4 láncszem. Utána 3 darab 2 ráhajtásos pálca.
1, 2, 3, lezárom egy láncszemmel, és utána ráhajtom a fonalat a tűmre, és beszúrok a láncssor és a két ráhajtásos pálcák közé. És ilyen lazán áthúzom a fonalat. Nem szabad meghúzni, mert nem összeszorítani akarom ezeket a pálcasorokat, csak bevonni fonallal. És ebből 4-et. És utána 3 hurkon áthúzom a fonalat, és megint lezárom meg láncszemmel. És utána szépen visszahaladok a körömig, kúszószemekkel. És utána beleszúrok a tövébe. Ezt láttam olyat készíteni, hogy ezek a fonalak, ezek teljesen ide fel voltak csúszva valahogy, tehát teljesen kilátszottak bele a sziromnak. Valószínűleg nem készítettek elég öltést, ami bevonta volna az alapját. Az nem túl szép, szóval olyat láttam, hogy a feléig voltak csak ezek a bevonó öltések, és akkor kilátszott így az alja. Szóval akkor valószínűleg többet kell csinálni. Én 5 szirmot szoktam készíteni, mert a májvavirágnak 5 szirma van, de hát természetesen annyi szirmot készítesz, amennyit szeretnél. Na most már itt vagyunk az 5. sziromnak a végénél. Tehát akkor megint bevonom ezeket a két ráhajtásos pálcákat fonallal, szép lazán. 4-szer, ez 2, 3, 4, és utána áthúzom a fonalat minden 3 hurkon, kúszószemmel visszamegyek a közepéig, beleöltök a tövébe, megint csak kúszószemmel, és itt a vége a virágnak, hát itt le is lehet vágni akkor a fonalat. Ez olyan szép kis májva virágunk, szép kis rózsaszín. Hát nem szoktam tanítani ennyire vékony fonallal, mert ez elég nehezen látható, ugye ennek egész más a tűje is. Ez 2.0 mm-es tű, de a májva virághoz akkor autentikus, hogyha így mutatom. Ugye már korábban megtanítottam, hogy hogyan készítem ezt a fűrt spirálos virág közepét. Sokáig kerestem, hogy mi legyen a májva virágnak a bibéje, mert az tényleg egy ilyen hosszúkás bibe. Tehát oda nem lehet egy ilyen gombot rakni, vagy valamilyen gömbszerű kerek dolgot. Tehát most 10 darab láncszemet fogok készíteni, de mivel ez egy ilyen nagyon vékony fonal, ezt nagyon lazán csinálom, tehát egyáltalán nem húzom meg. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tehát remélem látszik, hogy nincsenek meghúzva ezek a fonalak, ezek az öltések. Hogyha ezt nagyon meghúzom, nincs az Isten, hogy bárki beleöltsön. Tehát ez elég fontos, hogyha nem sikerül egyformákra csinálni őket, nem baj, csak ne legyenek szorosak. 2 darab láncszem oldalmagasításként, és utána egy ráhajtásos pálcával beleszúrok a harmadikba, mert ugye a 2 darab az oldalmagasítás volt, és ebbe 3 egy ráhajtásos pálcát fogok készíteni.
meg is vagyunk, mert a következő láncszem, szóval látszik, hogy fontos, hogy lazák legyenek ezek a kezdő láncszemek, mert különben nem lehet dolgozni vele. 1, 2, 3, következő, 1, 2, 3, úgy hívják ezt a fonalat, hogy naplemente. Jó afrikai naplemente. Erős narancsárgáival. Korábban a Fahéjas alma című fonal volt a virágaimnak a bibéje, de most az éppen hiányzik volt. Szóval most egy ilyen harsányabb, vidámabb narancsárgába fogtam bele. Tehát lehet is látni, hogy ettől a konstans szaporítástól kezd már is bepöndörödni, amit készítek. Szóval most elkészült mind a 10 láncszemembe elkészült 3-3-3 egyrehajtásos pálca, és lehet is látni, hogy akkor ez így gyönyörűen szépen bepöndörül. Itt vagyok a végén. Érdemes esetében hosszabb fonalakat hagyni a végén, mert majd az eldolgozásnál ez megkönnyíti majd az életünket. És én egész egyszerűen ezt a kettőt össze szoktam kötni. Jelen esetben amúgy is pöndörülés a cél. Tehát kétszer össze csomózom. És ez ilyen helyes kis bibe lesz. Kimondottan jót tesz neki, hogy ennek a fonalnak van egy kis színjátéka. Lehet látni, hogy a színek változnak rajta, ettől még izgalmasabb lesz. Hát itt egy pici fürt. És akkor most összeállítom a virágommal. Hát itt van a májva virág, ez itt a bibéje. Áthúzom a munkaszálait a bibének a virág közepén. Hát ez így fog majd kinézni. És én úgy szoktam eldolgozni, végül, hogy megfogom a két szálat, és egész egyszerűen összecsomózom. Még egyszer. És utána behúzom mondjuk ez alá a szírom alá. Bedugom a tűmet az öltések alá. Na, sikerülni fog? Ez az. És behúzom alá a munkaszálakat, meg ezeket is. És akkor így megakadályozom, hogy könnyedén lejöjjön, és itt már, ahol kibukkan, ott már le is vághatom. És el is van dolgozva. Kész van a kis májva virágom. A májva virágunknak pedig így néz ki a mintája. 5 darab láncszemmel indítottunk. Itt összeöltöttem, hogy kör legyen. A második sorban mindegyik láncszembe 2 darab rövid pálcát horgoltam. Hát ez itt a rövid pálca része. És utána 4 láncszemmel magasítottam. Ez itt a 4 láncszem. És 2 darab rövid pálcába még további 3 kétrehajtásos pálcát készítettem, és akkor már is gyógyítok itt a rajzomon, amely csak
egynek volt rajta a jele, tehát ezek 2 ráhajtásos pálcák. Tehát van 4 darab láncszemem magasításgyanánt, 3 darab 2 ráhajtásos pálcám, ezek vannak benne az öltések alatt, és utána pedig 4-szer átöltöttem, bevontam öltésekkel a meglévő pálcákat, és kúszószemmel pedig visszajöttem a szélén egészen a körömig. Hát ezt most még egyszer megmutatom, mert ez egy ilyen több lépcsős történet, tehát itt van ugye a körnek az alapláncszeme, itt van rajta 2 rövid pálcám, és utána a harmadik sorban pedig feljövök 4 darab láncszemmel, készítek 3 darab 2 ráhajtásos pálcát, és utána, amikor ide elértem, ugye itt van a fonalnak a vége, akkor 4-szer átöltöm ezt az egészet, itt visszajövök, és kúszószemmel jövök le megint. Tehát így néz ki egy sziromnak az elkészítése.